Hey there, everybody. Hello Welcome to mindenkinek, day üdvözöllek 4 a of Who Does negyedik This Belong napon. To? I can't believe it's been four El se days. hiszem, hogy már a Only four negyedik days. nap, vagy még csak a negyedik How's nap. it going? Igazság. Please keep your comments, your Továbbra is questions kommenteljetek, coming. I kérdezzetek. love hearing what's up with you guys, Szeretem what hallani, you're looking at, hogy what you're mire exploring, what you're néztek rá, becoming mit aware of. fedeztek fel, mire vagytok It's great to have éberek. this really be a conversation. So keep it Szóval coming. folytassátok. And somebody had asked if I could talk Valaki more kérdezte, about hogy what tudnék-e happens when beszélni people fall arról, away. amikor az emberek ugye So I wanted to dive elmaradnak. a little bit more Szóval today into ebbe this szeretnék tool kicsit as it belemerülni, relates to hogy hogyan relationships. kapcsolódik ez And az this eszköz a new conversation we're having in kapcsolatokhoz. Access Ugye right az now Access-ben van about egy autonomy. beszélgetés most az autonómiáról. Autonomy is Ez az, it's a way that we keep ourselves ahogy separate távol from tartjuk magunkat everybody and everything. It's mindenkitől és and in doing mindentől, so we keep ourselves separate from igazából ourselves saját because magunktól is. we actually we Mi are like at our valójában very, our very being is oneness, is egység communion vagyunk, with all egységközösség things, vagyunk including mindennel, people, the earth, beleértve the az universe, embereket, everything, az beyond all of univerzumot, that. a földet, And mindent. so when we come into these bodies and we come into Amikor this ebbe a testbe reality, érkezünk, ebbe a we take valóságba on érkezünk, this akkor, idea, this construct, this energetic way of being that is about akkor autonomy. fölvesszük ezt az And autonómia when we konstrukcióját. take on autonomy, we basically make our, like, we bring in, we have a mind, Ugye lesz egy and the elménk, mind keeps us separate. és Our minds are elkülönítve really what keep tart us separate from minket everybody and mindenkitől everything és that actually mindentől, can contribute ami to us. hozzájárulás Now, lehet. side note, Csak úgy contribution mellékesen doesn't always look a like, hozzájárulás nem mindig úgy néz at ki first glance, like it is a először, contribution. mint hogyha One of hozzájárulás the beautiful lenne. things about the tools of Access, Az interesting point Access of view, who eszközei, does this ugye az belong to, érdekes nézőpont, vagy a is kihez that you tartozik, can start csodái, to hogy see everything in your life as a elkezdesz mindent contribution, az életedben even if it seems at the hozzájárulásnak time látni, like it's még not. akkor is, So amikor there's a akkor nem beautiful tűnik possibility hozzájárulásnak. and not from being like airy-fairy, but actually pragmatically looking Nagyon at pragmatikus és nagyon like gyakorlatias seeing módon the way that kezded your el life látni, unfolds as ahogy az part of életed the perfection feltárul of the a universe, part of the how things univerzum occur tökéletes when you're asking for things and megnyilvánulásaként, hogy ugye choosing and hogyan jelenik using meg, the amikor tools and kérsz valamit, being használd az engaged with the eszközöket, energetics of creation energetikailag and kapcsolódsz a acknowledging what you dolgokhoz, are. And this és actually, I was just reading the How to most Become csak Money workbook a, yesterday with a group of people olvastuk that I'm tegnap working with in my azokkal az generative emberekkel, business akikkel pods. most And dolgozok, we were a really Hogyan vált exploring pénzé this, munkafüzetet, és ezt this fedezzük fel, ugye, how we hogy like the elements of I am ugye power, I am awareness, I am erő vagyok, creativity, I am képesség vagyok, control, I am kontroll money. vagyok, If you're not familiar kreativitás, with pénz that vagyok, book, it's hogyha an nem amazing ismerős book számodra ez a to really könyv, get you into a sense of who you be, csodálatos and that könyv, you also be közelebb money, you jutsz be ahhoz, hogy everything. ki vagy a könyvnek a And one of the things segítségével. that they talk about Az egyik dolog, in amiről that book beszél is a that when könyvben, we hogy if we have the awareness that everything will be, hogyha everything megvan that az we ask for will be, éberségünk, which hogy is a amit law of the kérünk, az universe, meg it lehet, will. And then akkor we az have to meg take lesz. time És out of the aztán equation. ki So, kell vennünk az időt if you want az more on that, read egyenletből. that book. Hogyha szeretnél erről többet olvasni, It's an incredible book. I've ez read it egy so many csodás times, könyv, nagyon and sokszor I just still get so much out elolvastam, of it. és mindig But the sokat point veszek ki is belőle, like de we az a separate lényeg, hogy ourselves amikor by elkülönítjük magunkat, debilitating ourselves, hogy like using so many things to sok debilitate dolgot ourselves használunk, away from hogy oneness, elkülönítjük which magunkat includes ettől az communion and oneness egységtől, with other people. Whether you like them or not, whether másoktól. you think they're contributing to you or not, it doesn't really matter. When you start to look energetically at Amikor things, you energetikailag start nézel to rá see things from a dolgokra, really different akkor perspective, teljesen más and you do perspektívából start to see nézel everything as rá, a és úgy contribution. nézel rá dolgokra, hogy hozzájárulás Now, minden. so the interesting thing about Who Does This Belong To Az is érdekes it's a dolog erről tool a that kihez actually tartozik kind eszközről, of hogy allows us to, it gets us out of autonomy. kivesz minket az In kind of autonómiából. an everything is the opposite of what it appears to Olyan be, módon, and nothing hogy is the opposite of minden what az it ellenkező appears to annak, be aminek látszik, és semmi way. sem az ellenkező annak, aminek Because látszik. so Mert many of us, nagyon humanoids, sokan, X-Men, humanoidok, X-Men are sort of X-menek, like just extreme az humanoids. X-menek, ugye az extrém humanoidok,
we actually, when we're Amikor being, ugye ez a we lény have the vagyunk, sense of oneness, of akkor communion. We érzékeljük ezt az function from egységközösséget, és oneness. innen működünk. And in that, and as És that, we are awareness of ugye everything already. éberség vagyunk, mindenre éberek What vagyunk. happens when we bring Ami in the történik, amikor mind behozzuk and az we bring in elmét és az autonomy autonómiát, is we actually start to, instead of recognizing that what it ahelyett, hogy is, that we're észrevennénk, actually azt just aware of felismernénk, something, hogy csak éberek we vagyunk start to valamire, actually identify it as elkezdjük this azonosítani thing that magunkat is ezekkel a ours. dolgokkal, And hogy ezek a miénk, amit interestingly enough, it's érzékelünk, kind of like a bastardization of communion and oneness és ugye így that actually puts us lekicsinyítjük into ezt a... separation and Tehát autonomy. így az When autonómiába you're és az really functioning from the communion elkülönítésbe and the oneness megyünk. that you Amikor be, egységből you működünk, recognize akkor that you azt don't really észreveszed, have thoughts, felismered, feelings, and hogy emotions. nincsen Those gondolatod, are things that we érzésed, use to keep érzelmed, us ezeket relevant csak in other használjuk people's arra, lives hogy and más in this emberek world. életében ott When you're actually maradjunk. functioning from the communion and the oneness, Amikor egységből you're just működünk, everything. You're like, I'm akkor just aware of minden everything. Like, csak I'm a kind of a éber happy vagyok rá. idiot Egy cruising through the world, boldog idióta energetic vagyok, aki így creature, mozog different creature than anybody else on this az planet, életben, and különböző, I am egy aware of everything, különböző and none of it's mine, teremtmény, lény, and I can és use mindenre it éber vagyok, to egyik create. sem az enyém, és Now, használhatom, hogy there's a level of teremtsek. freedom with that I Szóval started to ebben van speak egy to nagyfokú before szabadság, that most of us are not willing to have. amivel And so nagyon we sokan keep nem hajlandók buying rendelkezni, these és things as folyamatosan ours to make azt ourselves csináljuk, hogy relevant, magunkévá real, tesszük, hogy and ezek mi true vagyunk, in the worlds of other hogy people. ezek It's how we igazak, actually és így maintain benne connection to maradunk other people. mások ember In életében, this és tudunk reality, velük connection, kapcsolódni. which is about Ugye ebben a relationship, valóságban which a is about kapcsolódás, a having distance kapcsolat, between ugye two ami parts. That's what tulajdonképpen két relationship dolog actually means, is közötti the distance távolság, between two parts or two people, rather than communion inkább, mint and ugye oneness. az egység, vagy az Now, this is egységközösség. like we could really dive deep into this. We could Ebben nagyon spend mélyre days of days mehetünk, napokig exploring, and I would beszélhetünk say erről, és fedezhetjük fel. in a lot of ways, all access classes give you some Igazából element of the minden exploration access of the tanfolyam communion ebben and the segítenek a oneness that we be, felfedezésében, and the pragmatic tools that allow hogy you to function from that. és And use all of pragmatikus it. Use eszközöket all of kínálnak, hogy it to your creative felfedezzük, advantage, és being a használjátok completely different ezeket, creature mennyire on the planet. különböző lény So, vagy a there's a lot to földbolygón. be explored Szóval with nagyon this, and sok it's mindent really lehet like a ezzel lifetime felfedezni. exploration. Ez egy egész életen What I át wanted tartó to felfedezés. address Amit today szeretnék is ma, that when we have the freedom of amikor megvan ez a knowing szabadságunk, what hogy we tudjuk, are, hogy mik I'm not even vagyunk, going to say who, I'm going to say what we are. We have the freedom of knowing what we amikor ezt are. tudjuk, hogy mik vagyunk, akkor We don't need to be relevant, real, and true in other nem people's fontos world. We don't need to be számunkra, hogy más emberek connected to people életében from ott legyünk úgy, ahogy relationship. eddig. We can know the communion that we Tudhatjuk, hogy have mi, and be. hogy Other people may not see that, but egységben that's lehetünk velük, okay. mások It's talán not ezt nem wrong. látják, ez It's nem not something you need to probléma, ez reject nem them az, amit for. miatt el kell őket You get to utasítani, be the one who is de lehet az, working with aki the energies aki from éber the az space of energiákra, awareness, ugye oneness, az communion, that you egységből, ebből actually a be as a térből, az, different aki creature in vagy, the world who's just aware of everything. tehát csak And éber when vagy you stop erre, identifying és all of that amikor stuff as nem yours, azonosítod it magad becomes ezekkel, hogy available ezek to a you tiéd, as energy, as akkor contribution. And you hozzájárulás lesz become a leader in minden. your life to start to create different possibilities for Különböző yourself lehetőségeket and teremtesz for saját anybody that is magad, around you that might be és interested. mások számára Now, is, there akik will be ott vannak a people that közeledben, are és not érdeklődnek ez interested. iránt. Vannak olyanok, akiket Relationships ez nem are, érdekel. in this A reality, kapcsolódások, relationships are kapcsolatok about ebben a control. valóságban a They are kontrollról about, szólnak. you stay here, I Te stay itt here, vagy, nobody én itt move, maradok, nobody gets senki hurt. nem mozog, Let's és maintain senki the nem comfortable sérül. distance És between ezt a us kényelmes távolságot so közöttünk that, tartsuk fenn. because if you're here Hogyha te and this itt person is vagy, here és and you az move ember and itt van, és you te actually start elkezdesz to move all over the mozogni place and they're like, I can't find mindenhová, you, azt what's mondja, hogy going on? Like nem my találok téged, mi judgments that used to történik, control you don't és az work a, anymore. nem működik tovább You az a got a lot of kontrollálás, freedom. ítélkezés, That és person akkor is going szabad to be vagy. threatened because Az you're a changing személy the fenyegetve nature fogja of érezni things. magát, And
some people will be so grateful for that. Valaki nagyon It may hálás lesz not be that ezért, they're grateful right away, but they may be. talán nem And egyből, some people will be lehet, so threatened és by it, and valaki pedig nagyon they're fenyegetve not fogja actually érezni magát, interested in és exploring a different nem possibility. érdekli And what happens is más that those people then lehetőség, start to turn up their és judgments and elkezdik turn up their felcsavarni a control of kontrollt, az you. ítélkezést They turn rólad, up their judgments, they make them louder, more intense, they intenzívebb start attacking lesz, you, whatever it és may be, or they withdraw, all kinds of támadnak vele, things vagy to get visszahúzódnak you mindenféle back to where módon, they want azért, you hogy to be, visszahúzzanak téged oda, ahol voltál. which is a place where you don't have the freedom to be the Ami, space of you. ez az a hely, So ahol nem az vagy, aki vagy, ez a we pick up, it's teresség. like we're moving through the world and Szóval, we're amikor like, megyünk a oh, here's an világban, energy. We don't even know we're doing it, but it's kind of hogy like, csak here's an energy I can itt pick van egy up energia, and be, like ami use lehetek, to használhatok, stay a hogy, person, hogy egy személy to maradjak, stay relevant, real and true in other hogy igaz people's maradjak, lives. releváns maradjak And mások nobody ember moves, nobody gets életében, hurt. Oh yeah, senki nem mozog, senki nem I'm sérül doing as meg. much drama as you. Oké, I annyi also traumadrámát have csinálok, problems. mint I te. also do Nekem is vannak polarity. I also do problémáim. separation. Én is I am also at the elkülönülök. effect of this Én reality. is ennek a valóságnak When hatása alatt you vagyok. live Amikor úgy knowing that you élsz, hogy are tudod, the hogy awareness, the oneness, the az consciousness that you éberség, vagy actually are, tudatosság, vagy egység you vagy, are dangerously free. akkor veszélyesen And szabad there vagy. will be a lot of people that will probably be És sok threatened, ember and fenyegetve there will fogja be érezni people that will magát. be inspired, but you don't Vannak, get to akik determine how that inspiráltak goes. lesznek, So, nem tudod, hogy mi fog so the történni. willingness to lose people Szóval a and hajlandóság, the hogy willingness to elveszítsél lose everybody and embereket, everything, mindenkit it és is one of the mindent, most az egyik dynamic legdinamikusabb spaces that you can get to, tér, because it ahova gives you juthatsz, total freedom of mert teljes choice. You get szabadságot to ad a actually choose választáshoz. whatever Választhatsz you desire to bármit, choose. You're amit not thinking szeretnél. about other people. You're Nem not gondolsz más thinking, if emberekre, I nem choose gondolsz, this, hogy how ha will it ezt affect this választom, akkor ez person? milyen hatással lesz Which erre az we all emberre, do to hanem some degree. ezt We kind valamilyen of like módon, mértékben assess mindig our csináljuk, choices based on how értékeljük, they're going to impact the people hogy in our hogyan fog lives. más embereket What a if you didn't have választásunk to ugye do that? What if you befolyásolni. chose not to Mi do van, that? hogyha ezt And you választhatjuk, had hogy the nem space tesszük, hanem of you. tér How do you get vagyunk? to the space of you? Hogyan érkezel One ebbe of a the ways is térbe? by Az egyik using this módja, tool, who hogy does this belong használd to, ezt az eszközt, which hogy kihez allows you to tartozik, ami strengthen lehetővé that teszi space számodra, hogy and ezt a teret know that erősítsd, és you're tudd, not like hogy, everybody else. hogy nem vagy You're olyan, not mint at the effect of más, the muck of this reality. és nem vagy You are hatása free, alatt ennek you are a spacious, valóságnak. you have choice, Szabad vagy, and van you have the freedom of választásod, movement teresség vagy, in your life mozoghatsz and in az your relationships. életedben és a And kapcsolataidban, it's intimidating. It's intimidating. és You have to ez be willing to fenyegető. intimidate people. And it's not because you're going to choose Nem that or azért, like mert ezt try to intimidate választod, people, vagy ezt akarod but csinálni, it hanem just is. csak When ez someone has van. that much freedom and that much Hogyha ilyen sok sense of szabadságot themselves as a van, different creature, hogy te ennyire más who has vagy, everything available to them, akinek bármi and elérhető, is not at the effect of anybody or anything, és senkinek that és is semminek hatás alatt nem dangerous vagy, freedom. I ez invite you veszélyes to use this szabadság. tool to develop the Szóval arra space of you használd more, to give ezt az you eszközt, hogy more a növeld ezt a sense of the teret, space of you ezt a terességet, és as egyre a nagyobb creature who legyen. has so much freedom Hogy ez a teremtmény that legyen, vagy you lény, create akinek totally annyira beyond this sok reality. And those people that szabadsága are van, hogy inspired túlteremti ezt a will valóságot. want to play. And the irony of it all is that what I've found is that my Azt relationships találtam, get hogy az én greater and kapcsolataim stronger and more nagyszerűbbek, wonderful and more erősebbek, of a contribution to csodálatosabbak me. lesznek, és And there nagyobb are people that hozzájárulás, és fall away. vannak But emberek, who akik cares? elmaradnak, de kit I'm érdekel? like, it's just all an Ez interesting csak point of egy view. érdekes People nézőpont. come, people go. I've had Emberek so many jönnek, people emberek that love me, hate mennek, me, love me, sok hate me, ember love me, hate me, love me, szeretlek, hate utálok, me. szeretlek, And utálok, I'm just szeretlek, here utálok, going, és itt hi. vagyok, hogy hello! If you love me today, cool. Hogyha If you szeretsz hate ma, me today, oké. cool. Hogyha nem Neither one szeretsz, of akkor them az is means csodás. anything to me. Mi van, ha ez semmit? Ez nem What jelent is nekem interesting semmit. to me is having Ami számomra people that érdekes, hogy like to explore creating olyan beyond this reality emberekkel and vagyok, akikkel conversations, possibilities, felfedezek, creations, and akikkel valami explorations that have nagyszerűbbet never been hozok before. létre, Like you guys. mint például So thank you ti. for being here. Szóval köszönöm, hogy itt And vagytok. thank you for, I'm really excited about what we're Nagyon getting to izgatott here. vagyok, hogy hova fogunk And I wanted eljutni. to also just give a És little szeretnék plug. egy
egy kis Simone információt Milasas is megosztani doing még. a relationship done Simon Milasas different fog egy class. It's such kapcsolatok másképp brilliant timing. tanfolyamot It starts on tartani. Saturday, and Szombaton it's a 3-day kezdődik, class online. I'm going to be háromnapos hosting it tanfolyam. as the online host. It's all on Zoom. Online Everybody host will be on leszek, Zoom. And Zoomon. to me, with this autonomy conversation, Ez az is autonómia like one beszélgetés of the most, mostanában I'm so thrilled about this class. It's such nekem beautiful nagyon, timing to explore nagyon nagy not just your relationships hozzájárulás with és other people, but the world, everything. felfedezés Your body, the earth, your a business, like testemmel, everything. From a place beyond autonomy and hogy into mi az a hely, ahol oneness eljuthatunk az and communion. It's going to be autonómiántól. exquisite. And you're invited to come if you'd like more. I'll post the link Invitálok titeket, hogy gyertek, hogyha in szeretnétek, the és chat ugye majd here, so you megosztom guys can veletek. check it out if you would like to come and play. Nézzétek meg, hogy So szeretnétek anyway, eljutni. have fun with today, and continue to expand Érezzétek that jól space that you magatokat, és be. növeljétek That is ezt the a greatest gift teret, to amik you, creates the vagytok, greatest ease, joy, and glory in your world. And let's és see what tomorrow brings. nézzük meg, Take hogy mit care. tartogat a holnap. Sziasztok!